Sziasztok! Nóra vagyok, és ma játszani fogunk a Clever Boot nevű játékkal. Akkor először is írjuk neki azt, hogy szia! Szia! Kérdezzük meg tőle, Mizu. Na, azért. Na, eddig még rendes válaszokat kapunk tőle, aztán majd meglátjuk. Semmi. Hoppá, tudok írni. Na. Semmi. Az sok. Igen. Igen. Nagyon. Na, mondom, nagyon sok. Nem is ezt írjuk neki. Mit írjunk neki? Mondjuk na, nem bírok írni. Szeretem a sütít. Megnézzük erre mit ír. Engem szeretsz? Írjuk neki azt, mondjuk, hogy nem. Írjuk azt, hogy igen. Na. Én meg nem. Kicsit hülyéskedjünk vele, vicceljük meg. Én meg nem. Mit írjunk neki? Tudom, te vagy az apám? Az apám? Igen, és most tudom, hogy lány, de akkor is. Igen, és vampír vagyok, és éhes. De nem azt mondta, hogy lány. Írjuk neki, azt mondjuk, hogy nem azt mondtad, hogy lány vagy. Írjuk neki még azt mellé, hogy hoppá, várjunk. Lány vagy, és akkor még írjuk mellé azt, hogy az én véremből nem eszel. Az én véremből nem eszel. Mondom, eszel. Azt mondtam, hogy eszel. Na, és akkor. Beszélhetnék valaki mással? Nem. Írjuk neki, hogy most legyünk egy kicsit bunkók. Az a te bajod. Most legyünk vele bunkók. Következő részben megmondjuk, hogy kedvesek leszünk vele. Ja, az enyém, és te tehetsz róla. Jó, kérdezzük meg miért. Ja, nem, miért? Hát, de ezt ő mondta.
miattam, vagy letörve, mondjuk neki. Fú, na nézzük, mennyit. Még van bőven időnk. Azt is mondtad. Fú, hát ez teljesen kikészít. Jó, mindegy, váltsunk témát. Gyors témaváltás mondjuk. Van. Milyen legyen neki? Van. Nem is van, hanem volt gyerekszobád? Jó. Tudom, hogy hol laksz, ne akart, hogy megkeresselek. Megkérdezzük tőle, hogy na és, hogy nem is azt, hogy akkor mond az utca nevét. De tudom, hogy hol laksz. Írjuk neki akkor, hogy épp ezért mondd az utca nevét. Épp ezért mondd az. Mondd az. Mondd az utca nevét. De azt mondtam, nem azt mondtad. Nem. Na. Nem azt mondtad. Jó, mindegy, megint gyors témaváltás. Mondjuk... Várjunk csak. Mondjuk írjuk neki, hogy van kutyád? Van kutyád? Bocsi, egy kicsit elkalandoztam, mert közben itt van mellettem egy másik telefon, és arra is írkálnak. Nem, kutya vagyok. Jó, oké, kutya vagy. Írjuk neki, hogy nekem ugatsz, kis kutya. Nekem ugat, kis kutya. Na, azért. Nekem ugatsz, kis kutya. Szánalom vagy te. Hé, ne beszélj csúnyán. Írjuk neki ezt, hogy most kiszappannal a szádat. Most kiszappannal a szádat. Írjuk neki ezt, hogy de. Oké, értelem felsőfok, level 1000. Jó. Már nézzük erre, mit válaszol.
Persze, ki nem szereti? Amúgy bocs, hogyha elírok valamit. Nem, ne azt írjuk neki, hogy persze. Mondjuk írjunk neki valami más, de először megnézem, mennyi. 10,5, nagyon jó. Akkor még egy pár mondatra van idő. Mondjuk ne is válaszoljunk erre, hanem írjuk neki azt, hogy csing csang csung. Csing. Na. Csin. Csin. Csicsang. Cson. Erre mit van? Ez meg az apád. Nem írunk neki csúnyát. Kicsoda. Te? Te csoda. Mi de? Nem, de Ez nagyon Apá, igen, megfordítottam a képernyőt, mert így hát, ha jobban látjátok. De nem, hanem... Jó, oké, de... Nem. Úristen. Nem szeretlek. Egyenesen szeretlek. Egyenesen. Pont is. Akkor majd... Ő egyenesen imád minket, úgyhogy mi megírjuk azt neki, hogy utállak. És akkor ez az zárómondat. Én is utállak. Jó van, akkor utáljál. Na, sziasztok!